Normális ember ilyenkor a másik oldalára fordul, és azt gondolja, hogy de jó, hogy csak álmodtam, hogy fel kell kelni ilyen korán. Rikári meg itt sétál a vasasztal mellett, vagy akár a 23-as villamos, a régi 23-as egykori megállója mellett, és megy trollibuszozni, hogy első legyen a ismét új útvonalon közlekedő 75-ös trollin. Ezt mondjuk a nézőknek is köszönhetem, mert megszavaztátok, legalábbis néhányan azt írtátok, hogy legyünk ott az első 75-ös trollin, ami a Kápolna térről indul. Ez 4 óra 29-kor történik meg, november 9-én 2024-ben. Hát megtesszük. Elindultunk, fölkeltünk 3 óra 15-kor. Egyébként azért kellett ennyire korán, mert ez hidegindítóként egy nagy adag kávéval tud megtörténni Rikárinál, ami meg is történt. 3 óra 15-ös keléssel, 3 óra 52-es indulással, 4 óra 8-kor megy a 909-es éjszakai, amire mindjárt fel is fogunk ülni. Egyébként meg felfoghatjuk úgy is, hogy korán indultam el az A betűs áruházba, vagy A betűs áruházba, és kerülő úton megyek oda, mert hogy hazafelé vásárolnom is kell majd. Most a Tátra villamos használja is azt a megállót, amit a múltkor mutattam, ott a beszkártos doboz mellett, ugye egy kiálló Tátra, talán a 28-asra. És egyébként utoljára, augusztusban utaztunk ezzel a járattal, ugye akkor, amikor a 75-ös trollit először meghosszabbították, akkor még a Liget térig, és hát ez ugye egy tesztüzem, amit most mi is letesztelünk elsőként utasként. Ez ugye egy tesztüzem, és most több útvonalon kipróbálják a trollit. Hát amikor augusztusban itt álltunk, akkor még nem kellett sapka, meg ilyenek, ugye? Most már egy kicsit hűvösebb az idő, így november 9-én. Hát mindjárt érkezik a 909-es, és akkor a trolligarázs mellett elhaladva Kőbányáig közlekedünk. Ezt múltkor mutattam, hogy a 909-es nem egyenesen megy a Kőbányai úton, hanem egy kis kitérőt tesz a Salgótarjáni út, Pongrác út felé, a trolligarázs felé. Most is erre haladunk. Befordulunk a Salgótarjáni útra. Ugye itt a ki- és beálló trollibuszokon kívül napközben a 37-es villamos, éjszaka meg a 909-es közlekedik, amin ülünk, de mostantól nem sokára, ugye egy fél óra múlva, már a 75-ös trolli is itt fog közlekedni. Ott vagy a másik 909-es, szóval a 75-ös trolli is itt fog közlekedni, mert hogy az új nyomvonala, vagy új útvonala, az erre felé fog vezetni, Pongrác út, Salgótarjáni út, Hungária körút. Innen fog hamarosan kifordulni a mi trollibuszunk, és itt fogunk saját magunkkal szembe közlekedni.
És egyébként itt a futáron, ha megnézzük, akkor a trollibusz előttünk megy. Úgyhogy az érkezését már nem fogjuk felvenni. Ott a trolli, az a miénk. És akkor meg is érkeztünk, és bele is kell húzni, hogy elérjük a trollibuszt. Itt ugye 2 megállót le kell gyalogolni, de ez 2 nagyon rövid megálló, úgyhogy ez nem fog komolyabb problémát okozni nekünk, de azért tétlenkedni nem lehet. Hát sajnos a trollibusz fordulása az most nem lesz meg, de mivel annak idején még márciusban a próbameneten itt voltunk, ezért azt be tudom ide nektek vágni. És akkor itt van a Kőbányai Kockapark. Ugye valaha itt volt az a híres hírhedt aluljáró. Például Bencénél vagy Borbély Istinél láthattok róla videót. Hát ma már ez ugye, ennek a bejáratai be lettek temetve, és hát az aluljáró elvileg nem lett betömve, megszüntetve. Ugye itt a Kápolna utcában, ahol haladunk, valaha itt közlekedett a 36-os villamos. Még ilyen kis kihúzóként megvan, és vágányzárban szokták idáig használni. Innentől viszont rá van aszfaltozva a vágányokra, és parkoló van a helyén. De elméletileg a felső vezeték az megvan. Mondjuk ezek a felső vezeték tartóoszlopok, ha olyan állapotban vannak, akkor még akár lehetőséget is biztosítanak arra, hogy a sikeres tesztüzem után ezeken kiépítsék a felső vezetéket, és a 75-ös vezetéken jusson el ide. Meg is érkeztünk ide a Kápolna téri megállóba, és ugye itt létesült egy ilyen tárolóhely, ott tudja az indulását levárni a trollibusz, mert hogy itt a megállóban ugyebár más viszonylat is, átmenő viszonylat is közlekedik, például a 95-ös, és hát nem lenne szerencsés, ha itt várakozna a felszállóhelyen. 95, 195, 217 közlekedik még itt, és akkor itt van az új 75-ösnek a megállóhelyi laptáblája, friss, ropogós, mostantól érvényes. És legutóbb, amikor a Ligettérről indultunk, akkor volt más közlekedésbarát is itt az indulók között. Most, ha megnézitek, akkor tényleg egyedül vagyok a megállóban. Úgyhogy ha ebben a 2-3 percben, ami még hátra van az indulásig, nem érkezik senki, akkor itt most valóban én leszek az első utas, és egyedül leszek az első fizető utas, vagy hogy szokták ezt mondani? A rendes utas. Ez a 75-ös járat a Jászai Mari tér felé. A következő megálló Kápolna utca. Innen a Kápolna utcából már van rajtam kívül is utas. Itt egyébként ugye a villamos vágányon állunk meg, ugyanúgy, mint a
95-ös és társai. Megnézhetjük az ébredő kőbányát. A következő megálló Kőbánya alsó vasútállomás. Pintyőke Zsolt most fordul a másik oldalára. Ugye Kő alsónál a Pongrác úti oldalon tud a troli megállni. És most már rátérünk egy kicsit a már korábban bevezetett útvonalra, de ugye, mint említettem, nem végig azon fogunk menni, hanem a Salgótarjáni út Hungária körút útvonalon. Ugye a tesztüzemnek ez is a lényege, hogy Kőbánya alsó vasútállomás. ezt az útvonalat is kipróbálják. Befordultunk a Salgótarjáni út felé. A troli garázs lesz a következő megálló. Kőbányai garázs. Egyébként útközben rajtam kívül is szálltak fel utasok, tehát ugye e tekintetben sikeres a tesztüzem, hogy Kőbányáról tulajdonképpen már az első járattal is utaznak. Hát ugye már néhány hónapja jár Kőbányára ez a troli, csak most a végállomása változott. Tulajdonképpen egy megálló maradt ki most az új nyomvonalon, ugye a Szent László tér, de ugye Kőbánya alsónál is, és a Liget térnél is megáll a trollibusz. Innentől már nem szokatlan a trollibuszok számára ez az útvonal, hiszen ki- és beálláskor ugye ezt az útvonalat használják a Salgótarjáni úton. A Hidegkútinál ki fogunk fordulni a Hungária körútra. Ugye a Pongrác úton a Hős utca megálló kimarad, de most ugye jelen pillanatban nincs semmi. A régi szegregátumot ugye lebontják, és új létesítmény lesz a helyén. És az áramszedőkezelés céljából megálltunk, nem tudom, hogy látszik-e. Föl volt szerelve az áramszedő terelő lemez, vagy a lepke. Ugye így kiszállás nélkül lehetett felengedni az áramszedőt. Itt már az egyes villamossal párhuzamosan közlekedünk. Párhuzamos járat, ezt Lázár János már megszüntetné. De félretéve a tréfát, ugye csak két megállót megyünk párhuzamosan. Illetve bocsánat, hármat, mert a Ciprus utcánál is megáll. Ugye eddig itt csak éjszakai állt meg. Hívhet Hős utcának, most a Hungária körút felüli végén állunk meg. És itt ugye újabb áramszedőkezelés van, hiszen nem a Szörény százados úton közlekedik a trollibusz, hanem majd mindjárt meg fogjátok látni egy eltérő útvonalon. Érkezünk a Puskáshoz, és ha megnézitek, kétszer van a Puskás, mindjárt meglátjátok, hogy miért, mi a másodikon fogunk most leszállni. És itt ugye az lett az útvonal, hogy a trollibusz egyenesen közlekedik a Puskás Ferenc stadionig a Hungária körúton,
itt a Magyaródi út torkolatában, a tengelyben megfordul, és ugye még egyszer megáll a Puskásnál, ott már a 75A-val közös megállóban. És többek között ez a közös megálló is az oka, hogy ezt az útvonalat választották, illetve hát az, hogy a Szörény százados út felé menne, akkor ott a 95-ös busz megállója és a 77-es végállomása miatt nem nagyon lenne hely kialakítani a megállót. De egyébként a metróról ott is biztosítva lenne az átszállás, hiszen van a metrónak egy hátsó kijárata az Ifjúság útja felé. Itt láthattuk a tengelyben fordulást, és mindjárt kifordulunk a régi nyomvonalára, a 75-ösnek a Kerepesi útra, és innen már minden a megszokott rendben megy, mi le is szállunk, és egy másik dolgot mutatok még meg nektek, egy másik, hát mondhatni érdekességet. Ami egyébként ott látható, az a busz. Meg itt érkeztünk akkor a Puskáshoz, ugye legutóbb is itt szálltunk le, amikor a korábbi tesztútvonalát teszteltük a 75-ösnek. Ugye ennek az útvonalnak a kellemetlensége, most látjátok, hogy megint vezeték nélkül megy a troli, hogy tulajdonképpen háromszor kell egy útvonalon áramszedőt kezelni. Ugye a megállóban kint van a hirdetmény a 75-ös hosszabbodásáról, és a másik hétvégi és jövő hétvégi érdekesség vagy furcsaság, de egyébként teljesen természetes dolog, hiszen karbantartás van a metrón, és az M2-es metró sem közlekedik. Az Őrsvezér tér és a Deák tér között pótló jár. És ha már itt vagyunk, akkor a pótló buszt is felveszem nektek. És akkor kicsit nosztalgiázunk, mert hogy annak idején ugye hát nem túl kellemes élmény volt ugye a metrópótlásban részt venni, sem BKK-sként, sem utasként, hiszen akkor, amikor a 3-as metró felújítása folyt, akkor ugye rendszeres utasa voltam ennek, vagyis annak a járatnak. Hát most ez csak egy rövid karbantartás, ugye hétvégén. Itt írja egyébként a hirdetmény, hogy 2 hétvégén közlekedik a metrópótló. A metró pedig értelemszerűen zárva van, nem lehet beszállni. Viszont a metrópótló, mint téma nem indokolja a sötétben videózást, úgyhogy, és itt ráadásul semmi nincs még nyitva, már pedig még egy kávé rám férne, meg esetleg valami kis reggeli, ezért úgy gondoltam, hogy ebben az 1 órában, amíg kivilágosodik, átmegyek az Őrsvezér térre, és hát ha ott egy kávét meg némi reggelit kapok, és tudom folytatni nektek a metrópótló spottolást, mert ha már így alakult a téma, akkor mutassuk be ezt is. Szerintem ebben az irányban az első járat volt, mert a másik irányban nem voltak tömve, sőt kifejezetten alacsony kihasználtsággal mentek a metrópótlók, de errefelé teljesen ki volt tömve, úgyhogy gondolom az első metróhoz csatlakozó járat lehetett. Egy kicsit átélhettük újra az M3-as metrópótlás feelingjét, csak itt most éppen a másik vonalon. Itt az Őrsvezér téren már hajnali 5 órakor is zajlik az élet, és nyitva vannak a szendvicsezők, pékségek, és kávéhoz is sikerült jutni, úgyhogy szépen át fogjuk tudni vészelni ezt a szűk 1 órás időszakot,
amíg kivilágosodik, és amíg tudunk spottolni metrópótlót. Egyébként itt is zárva van a metró. Az egyik oldalon ugyanúgy, a másik oldalon pedig csak szallaggal és utastájékoztatást végeznek a dolgozók. Nem csak kávéhoz, hanem finom pogácsához is jutottunk. Ha már itt várakozunk, akkor falatozunk egy kicsit. Finom! Elment a metró, üres az állomás. De közlekedik helyette a metrópótlóbusz, ami éppen érkezik a Deák Ferenc tér felől. És szépen ki van táblázva, illetve itt a padlón is vannak így a megszokott ilyen útirányjelző nyilak és utastájékoztató matricák. Mi pedig akkor át is megyünk a túloldalra, de egy kis trükköt vetünk be. A trükk pedig az, hogy tekintettel arra, hogy még mindig sok idő van, ezért kerülővel közlekedünk a Pillangó utcához a 80-as trollival, mert hogy a pulóverek és a kabát és a sapka ellenére igencsak fázom, úgyhogy az 1 óra kint tartózkodás és egy helyben átsorgás az kicsit sok. Itt jobb idő van. Ennek a metrópótlásnak talán a legérdekesebb mozzanata, hogy itt a régi hévvágányokon fog érkezni mindjárt a metrópótló autóbusz. Ugye annak idején, amikor még a metró nem létezett, itt 2 vágány volt, és a hév egész a keleti pályaudvarig közlekedett. Aztán ez a vágány, az egyik, megmaradt ugye összekötő vágányként a MÁV és a hév vonal között, ugye az Őrsvezér térről Törökőrig, azaz Kőbánya teher pályaudvarig. És amikor a 2000-es évek második felében újították fel a 2-es metrót, és elég hosszan közlekedett itt a metrópótló, akkor ugye kiépítették itt kvázi buszsávként. Ennek ugye az az értelme, hogy amikor hétköznap nagy a forgalom, akkor az itteni dugót ki lehet kerülni a metrópótlóval. Hát ez most annyira nem áll fenn, de mivel itt van a megálló kiépítve, ezért itt közlekedik a busz. Most ugye csak hétvégén van metrópótlás, tehát így a dugó az nem annyira aktuális szerencsére. Ugye a ki- és beálló metrószerelvények azért használják itt a vágányokat. Látható, hogy itt jön egy metró. Mert ugye attól függetlenül, hogy ezen a szakaszon vannak a munkálatok, attól még a kocsi szín az itt van a Fehér úton, tehát valahol a metróknak ki meg be kell állniuk. Gondolom úgy szervezték meg a vágányzári technológiát, hogy reggel a kiállók, este meg a beállók tudjanak közlekedni. Itt ugye a hévnek felsővezeték tartó oszlopai láthatók, de felsővezeték már nincs, mert annak idején a 90-es években, meg talán a 2000-es elején itt rendszeresen lopkodták a különböző felsővezeték szakaszokat, és akkor a
maradékot gyakorlatilag hivatalból leszedte a hév, hogy ne lopják el. És hát itt ugye dízellel szoktak közlekedni, hiszen ahova az összeköttetés van a MÁV-hoz, ott úgysem lehetne a héves áramnemmel közlekedni. Regionális és távolsági autóbuszokra. The next stop is Puskás Ferenc Stadion. Change here for regional and long distance buses. Hát ugye Kerepesi úton haladunk, és hát 5 óra körül még az első metróra csatlakozó járat kivételével nem voltak tömegjelenetek. Most már azért elég sokan vannak. Egyébként egész nap ugye a peremidőszakot kivéve 2 percenként jár a metrópótló. És ugye egészen a Deák térig közlekedik most. Egyébként a legnagyobb tömegjelenet az a Keleti volt, ugye innen már más felszíni járatok is közlekednek, úgyhogy jobban megoszlik az utasforgalom, annak ellenére, hogy nem jár a metró. Következő megálló Asztória, metróállomás. Itt az Asztóriánál dobunk egy jobbost, és innen már csak egy megállót buszozunk. Érdekesség, hogy az ellenkező irányba, az Őrsvezér tere felé a villamos megállóban állnak meg a metrópótlók. Most pont nem jön, és onnan fordul ki a Rákóczi útra. Következő megálló Deák Ferenc tér, metróállomás. Végállomás. Viszontlátásra. Akkor leszállunk a metrópótlóról. Ugye itt
Ismerős lehet a hely annak, aki a M3-as metró pótlásánál utazott, ugyanis itt a korábbi pótlás helyszínén, amikor innen indultak egy időben, azt hiszem talán a Lehel térig vagy a Göncz-Árpádig a buszok, akkor itt volt a felszállóhely, ugye itt a Deák után a Bajcsy-Zsilinszky út elején, most pedig ugye itt van a leszállóhely, és tengelyben fordulnak a buszok. A különbség annyi, hogy akkor ugye egyrészt a kijebb volt helyezve a peron, tehát meg volt szélesítve és meg is volt hosszabbítva. Itt most erre a kétnapos hétvégi pótláshoz erre nincs szükség. A forduló az itt a bazilika mellett van kialakítva, és látható, hogy itt komoly forgalomtechnika épült ki a metrópótló céljára. Egy ilyen kis rövid ideiglenes buszsáv található itt. A besorolási rendet jelző tábla, és ugye itt pedig egy külön kis ideiglenes jelzőlámpával maga a forduló látható. Mindjárt be is áll egy busz, és felvesszük a fordulást. Pótlásban nem csak a BKV, hanem az Arriva is részt vesz. A legújabb buszaival, aminek mondjuk az érdekessége, hogy a háromajtós buszok közlekednek is, legalábbis háromajtós buszok is közlekednek a metrópótlóban. Itt az Erzsébet tér mellett pedig kialakítottak egy ideiglenes tárolóhelyet, ahol a buszok tudnak sorakozni, várva az indulásra, hogy a megfelelő kiegyenlítő idő rendelkezésre álljon az egyenletes követés érdekében. És ha már itt vagyunk a Deák téren, akkor rálesünk a metró fordulására is, úgyhogy lemegyünk egy kicsit a metróba. Amúgy érdekes lenne itt véletlenül benn maradni a metróban és megnézni a fordulást, de ezt azért nem fogom megtenni, és titeket sem biztatlak erre. Beérkezett a metró a déli felől, és innen visszamegy, de itt ugyanúgy, amikor a kettes villamos van pótolva a Boráros tértől befelé, csak kétszer irányváltással tud a metró megfordulni, ugye az összekötő alagút felé ki kell állni, és újra vissza. Gondolom, hogy ezt fordító személyzettel csinálják. Van egy kis torlódás, mert ott áll a bejáraton a következő vonat, és ez meg még nem tudott a kihúzóba kimenni valamiért. És valószínű azért, hogy most érkezik be ugye a kihúzóból a másik szerelvény, és akkor ennek a helyére fog tudni beközlekedni az itt álló. Visszafelé megy a metró, jaj!
Hát megnéztük így futólag a metró fordulását is. Remélem, hogy érdekes volt ez a metrópótlós és új vonalon közlekedő trollibuszozós videó. Ha tetszett, akkor ennek adjatok hangot a komment szekcióban, vagy éppen egy like formájában, és ha nagyon tetszett, akkor akár támogathatjátok is a csatornát szuper köszönettel, szuper chaten, a Reponttal és PayPal-on keresztül. Linkek a videó leírásában találhatók. Én Rikári voltam Budapestről, most megyek, megvágom a videót, hogy minél előbb láthassátok. Sziasztok! Tschüss!